Így érj el havonta sok milliós bevételt honlapoddal. Ne végezz el semmilyen kutatást, csináld azt, amihez kedved van, mert majd valaki biztos megveszi. Valamiért, valamikor, valahol, valahogyan. Annyi hülyeséget összevásárolnak az emberek. Ne számold ki a bevételből a jövedelmet. Levonva minden költséget, beleértve a te munkádat, csomagolást webshop esetén, karbantartás, stb. Eldöntötted, hogy vállalkozol, csináld, amúgy is az elmélet sokszor tök más, mint a gyakorlat. Egyik délután klikkelj össze egy sablonos honlapot vagy webshopot, lehetőleg ne legyen egységes arculata, koncepciója, abban már úgyis annyi van. Csak úgy érzésből írd, ami jön, elvégre ez művészet, és belőled is csak egy van. Semmit nem érj. Úgy is látod majd, ha valaki véletlenül megrendel valamit. Meg amúgy is te mindenhez értesz, legyen szó kreativitásról vagy analitikáról, meg lesz oldva, és így legalább mindent átlátsz. Akciózzál, mert mindenki csak olcsón akar venni dolgokat. Ki az a hülye, aki több pénzt akar fizetni ugyanazért? Ja, és kérd közismerősök véleményét, akik nem marketingesek, és magadból indulj ki, mert biztos mindenki azt akarja, amit te. Ha neked jó, akkor miért ne lenne jó másnak? A marketing amúgy baromság, csak sok milliárdos cégek költenek rá folyamatosan. Felesleges sallang az egész. A logikára építs, az emberek robotok, nem érző lények, akik érzelemvezéreltek lennének. Csináld meg a kulcsszókutatást, végül is csak szavakat kell összegyűjteni. Ne vessz el a részletekben, hogy hányan keresnek rá, és mennyibe kerül a licit. Mindenféle marketing stratégia nélkül írd meg a hirdetéseket a Google Ads-en, Facebookon, nem egy nagy durranás ez sem. Amúgy meg lehetőleg olcsó, minőségi, azonnal szavakat használj, az mindig működik. Legyen mindenféle ajánlatod egyszerre a webshopon, vagy weboldaladon, a landing oldalon. Nem baj, ha összezavarodnak. Pont ez a lényeg, hogy lássák a sok ajánlatot azonnal, legyen ott a menüsor is, biztos, ami biztos. A formokon kérjen minél több adatot, hogy egyből megtudj mindent. Az a tuti. Az, hogy emiatt nem töltik ki az űrlapokat, kit érdekel, aki ennyit nem tud megtenni, az majd vásárol máshol. Ha webshopod van, nem kell bankkártyás fizetés, majd rendelutánvétel. Ennyi kényelmetlenség csak belefér. Ha ez készpénzkivételnek számít is, az az ő baja. Legyen büszkeséged. Nem kell azonnal kiküldeni a terméket, ha webshopod van. Egy-két hét bőven belefér. A Temuról is várni kell egy csomót. A visszajelzések és ügyfélkezelés kapcsán nyugodtan sértődj meg és támadj vissza. Ne gondolkozz el azon, hogy lehet benne igazság, és ebből milyen jó cikket lehetne írni, megismerve az ügyfeleidet. Aki köcsögöl, meg hát amilyen az adjonisten, na érted, ne foglalkozz adatvédelemmel, biztonsággal. Nem kell webfejlesztő, azok is csak lehúznak. Max jól megbírságolnak, de ennek mennyi az esélye? Ha komoly a szándékod, és profi vagy abban, amivel kapcsolatban vállalkozol, akkor legyen ez igaz a megjelenésedre, weboldaladra is. Nem szabad azonban csak marketing ügynökségekre korlátozódnunk, sok szabadúszó szakember van függetlenül a piacon, és össze kell hangolnunk a marketinget, webfejlesztés, grafikai munkálatokat, webjoggal kapcsolatos dolgokat, stb., hogy azok egy kézben legyenek. Kérj egy díjmentes diagnózist, hogy konkrétumokat is megtudhassunk a te vállalkozásod kapcsán a növekedést illetően.